Akkor mesélj a gyermekkoráról, hogy hol született, mikor született, és a fiatal koráról egy kicsit tanulmányok. Fiatal koráról. És 1953. január 31-én születtem Pápateszéren, de hát sok mindent nem tudok róla, mert emlékezetem nincsen, vagy tudatom se erről a korról. De hát amit az ember a szüleitől, meg a nagyszüleitől hallott, azt tudom. Azért Pápateszéren születtem, mert a szüleimet a háború után rakosgatták mindig egyik községből a másikba. Kevés állatorvos volt, kevés tanár volt a háború után, és akkor így mindig édesapámat vagy édesanyámat itt valóban elhelyezték, ezért talán nem tudom, talán egy fél évet laktunk Pápateszéren. Úgyhogy gyerekkoromból nem sok mindenre emlékszem, szóval már mint ilyen pici gyerekkoromból azt hiszem senki sem emlékszik erre. Úgyhogy ilyen 3-4 éves koromban, 3 éves lehettem, amikor az édesanyám, a nővérem, szóval velünk elváltak. Nem is váltak el a szüleim, de körülbelül 54-55 körül akkor jöttünk a nagyszüleinkhez, akik itt voltak, itt éltek Nagykanizsán. De Kanizsához sem volt úgy közünk, mert a nagyszüleim a menekülés után visszajöttek Délnyugat-Magyarországra, Bázakeretje környékére, és akkor valamikor ők is, azt hiszem 49 körül, vagy mikor költöztek be Kanizsára. Tanulmányok? Hát még a gyerekkorról még van több így a befolyásokról, hogy milyen környezetből jöttem, vagy valamit, hogyha hozzá akarjátok adni. Ja. Tehát egy ilyen tipikus monarchiabeli, vagy egy ilyen, tudom is, egy ilyen trianoni családtörténet a miénk is. Az édesanyám családja részéről ők egy, hogy mondjam, egy nyugat-dunántúli család és egy bánáti család. A bánáti rész az Trianon után az lemaradt, a kapcsolat az nem volt olyan erős, de édesapám még pedig egy nyugat-dunántúli és Észak-Bakony környéki család. Azért édesanyám részén a szüleim, nagyszüleim, ők nemesi származásúak, ilyen régi magyar nemesi család, amiért aztán, amiből sok minden következik utána a háború után. Az édesapámék, ők meg egy ilyen kispolgári család. Van minden a családban. Úgyhogy mit lehet mondani. Édesapám állatorvos volt, édesanyám sokat írt, de aztán háború után akkor ő pedagógus lett. De aztán mivel ők, hogy mondjam, rendszeridegenek voltunk, vagy nem is tudom, hogy lehet ezt mondani. Manapság tök mindegy, úgyhogy nem üldözték kimondottan őket, kivéve, hogy a nagyapámat ugye háború után elég gyakran beurcolták az ábóba, összeverték, lezárták, tudom, semmi másért, mert nemesi származás volt a család, úgyhogy ezek így a családi előzmények. Nem nagyon szerettük ezt az elmúlt rendszert, de mint gyerek ebből csak az elbeszélésekből, meg azok a személyes élmények, amiket úgy családi körben megéltünk, hogy kellett élni, hogy csendbe kellett maradni. Voltak dolgok, amiről nem lehetett beszélni. Úgyhogy mindig egy ilyen kettőség volt az egészben. Valószínűleg azért lettem később én is olyan, amilyen vagyok, mert megpróbáltam mindig kimaradni ezekből a dolgokból, és hogyha valami láttam, hogy nem lehet a széllel szemben pisélni, úgyhogy a legegyszerűbb volt mindig, ha valami nem tetszett, vagy valamivel nem értettem egyet, akkor elmenni, mert gyerekkoromban elég sok pofont kaptam azért, hogy elmondtam a véleményemet, úgyhogy általános iskolában, tudom én, 8 évet 6 különböző iskolába jártam, ami nem volt nagy szám Kanizsán, mert azt hiszem több iskola nem volt. Egyedül a Klumbélában nem jártam. Úgyhogy elég primitív környezetben nőttem fel már, mint így szociálpolitikusan, ami Magyarország volt így az 50-es, 60-as években. Hát egy ócska diktatúra volt, egy
szovjet gyarmati rendszernek egy... Szóval a magyar történelem szempontjából nem volt semmi folytonosság. Az intelligenciát kiirtották, megpróbálták a legbutább, legprimitívebb embereket pozícióba helyezni, teljesen mindegy, hogy a kultúra vagy politika, hatalmi struktúra. Egyszerűen egy ócska szovjet gyarmati rendszer volt. Ennyit lehet mondani 89-ig, de mondjuk a 70-es, 80-as éveket azt már nem ismerem, mert én 70-es évek elején elmentem. Elég volt, úgyhogy... Merre járt? Elmentem Nyugat-Európába, ezt akkor úgy hívták, hogy diszidálás, én emigrálásnak hívtam. Egyszerűen láttam, hogy lehetetlen volt a gimi után tovább menni, szóval hiába voltak jó pontszámaim, úgyse vettek volna fel olyan helyre, szóval se a képzőművészetére, se az iparművészetére nem vettek volna fel, úgyhogy akkor még próbálkoztam, úgy az érettségi után azok voltak a gondolataim, hogy valahogy kicsit kimaradni az egészből, és a nagyszüleimnek volt Berényben egy házuk, és gondoltam, hogy akkor nagyon olcsók voltak még az ingatlanok, ugye a 70-es években gondoltam, hogy veszek magamnak egy kis házat vidéken, és mint szellemi szabad foglalkozás, ez semmi, szóval mint egy szabad foglalkozású művész élek, de hát lehetetlen lett volna, úgyhogy olyanok voltak a viszonyok, hogy nem ment volna. Például valaki 3 hónapig nem volt valakinek bejelentett munkahelye, akkor börtönbe zárták, ilyen egyszerű volt az egész. Meghurcolták, meg állandóan zaklatták. Azt úgy hívták, hogy KMK, közveszélyes munkakerülőnek számítottál, hogyha nem volt munkahelyet 3 hónapig. Úgyhogy ilyen nagy lehetőségek nem voltak, de ezt már láttam ilyen 14 éves koromban. Úgyhogy. Családban milyen szintű volt az összetartás? Milyen szoros Hát nem volt egy nagy család, mert először az első világháború után, szóval a Trianon miatt fel lett szabdalva az ország, és a családnak a nagy része, akik Délvidéken vagy Erdélyben éltek, azokkal úgy megszakadt a kapcsolat ugye a háború utáni években. Hát amikor én gyerek voltam, az 50-es években sem, ugye a 60-as évek közepe, 60-as évek végétől akkor lehetett talán így utazni ilyen környező országokba, de ilyen tipikusan Trianon-szindrómás család, tehát egy ilyen felszabdalt család volt, egy ilyen a történelmi Magyarországból nem sok maradt ebből, ezért nem maradt sok családból sem, úgyhogy akkor a világháborúk alatt azért, de elsőben is, másodikban is a családból nagyon sokan meghaltak, úgyhogy pici maradt a család. Szóval főleg amikor édesanyám hazajött a nagyszüleimhez, akkor 5-en maradtunk, úgyhogy nem voltak így a rokonság, meg főleg nagyszüleim részéről idősebbek voltak, ott sokan meghaltak, szóval a dédszüleimet nem is ismertem. Úgyhogy... De ha jól tudom, akkor így a nagy apád révén sikerült ezt a művészpályát választani? Hát nem sikerült, persze közrejátszott, sokfelé próbálkoztam, mint gyerek, de végül is ezt láttam valahogy kézenfekvőnek. Nem is az, hogy a művészi pálya, nem is az volt a lényeg az egészben, de ezzel foglalkoztam kisgyerekkoromtól, ilyen környezetben voltam, nagyapám festőművész volt egy barátja, a Vörös Jánosvás, egy szobrász, ilyen pici városban, mint Kanizsa, itt nőttem fel, és ez volt a közeg, ez volt a szellemi közeg. Édesanyám írt, dolgozott, mint pedagógus. Eléggé elszigetelt, ilyen pici vidéki kultúrélet volt, de talán ezért a művészet valahogy a művészet közelsége az volt természetes, hogy olyan dolgokkal foglalkozik az ember, ami nem ilyen, hogy mondjam, hétköznapi szinten lenne kifizetődő, vagy fontos, hanem inkább szellemi téren. A művészetet mennyire tolerálták abban az időben? Hát nem volt művészet. Semmi nem volt. A háború előtti időszakból, akik túlélték, és hát ilyen nagyapám generációjából, akik maradtak, volt egy pár. De úgy művészeti élet. Hát a művészeti élet az arról szólt, hogy volt egy-két szélhámos csirkefogó, akik próbáltak karriert csinálni, volt egy államilag meghatározott struktúra, volt
volt az akadémia, volt a képzőművészeti főiskola, volt az iparművészeti főiskola, volt lektorátus. A 99%-a a döntéseknek politikai szinten ment, úgyhogy gyártották a Rákosi, a Sztálin, a Lenin szobrokat később. Úgyhogy ilyen-olyan politikai indítatású emlékműveket akkor is ugyanúgy ment a tömegmanipuláció, mint ma, csak más eszközökkel, meg más volt az ideológiai háttér, de hát egy elég sötét, primitív kor volt. Valószínűleg egészen ugye, amíg el nem mentem 70-es évekig, utána meg nem emlékszem erre az úgynevezett enyhülési korra, amikor mondják, hogy 80-as években már bomladozott az egész, meg nem volt olyan kemény. Erre nem emlékszem, de lehet, hogy nem volt kemény már később ugye a 80-as években, de valószínűleg akkor meg csak egyszerűen manipulatív volt, úgyhogy nem nagyon volt. És különben is Magyarországon úgy történelmi vonatkozásában is képzőművészeti téren nem volt egy óriási, hogy mondjam, egy óriási kultúrtörténetünk. Nem volt olyan nagyon fontos, mármint képzőművészetben nem voltak olyan nagyon fontos pontjaink. Hát nyakunkon ültek. Történelmi szempontból nézzük, akkor nem sok időnk volt, mint Európa már ilyen nyugodtabb részeinek, hogy évszázadokon keresztül kialakuljon hogy megszilárduljon valami, amit kultúrának vagy művészetnek neveznek. Nem nagyon volt. Egy átjáróház voltunk itt 500 éven keresztül, szóval sokat nem lehetett várni. Úgyhogy művészetről, hát sokat lehetne róla beszélni, de hát ennek nagyon mély okai vannak, hogy miért nem volt, és Amikor emigráltál, miért pont azokat a célpontokat választottad, ahova elmentél? Miért pont? Hát, mert volt egy kétpólusú világrend, volt az egyik része, amit a Szovjetunió ellenőrzött, meg a hatalma alá tartott, a másik meg a Nyugat-Európa Egyesült Államokkal, és mivel volt ez a kétpólusú világrend, persze a nagyhatalmak próbáltak jópofát játszani, szóval nem tudom jópofát vágni a buta játékhoz, amit világhatalmi felosztásnak nevezünk, és Nyugat-Európában, Amerikában, hogy mondjam, sokkal finomabb volt a manipuláció. Ők igyekeztek szabadnak tűnni, mindig tudom, évtizedeken keresztül hirdették az emberi jogok, a szabadság, a demokrácia, ilyen címszavakat ott, aztán semmi nem volt mögötte, mint csak egy nagyhatalmi kétpólusú világ megosztásnak az egyik játékszabálya. De azért, mert ez úgy tűnt, hogy minden esetre lehetett szabadabban mozogni, lehetett bizonyos dolgokat csinálni, nem szóltak bele úgy személyesen dolgokban. Persze nagy eredményeket nem lehetett volna elérni, szóval sem művészetben, sem tudományban, sem a közéletben, hogyha az ember bizonyos fokig nem játszotta nem tartotta be azokat a szabályokat, amit az a társadalom diktált, akkor ott sem lehetett beleszólni a dolgokban. Szóval ez a szabadság csak addig érvényes, amíg az embernek nincs olyan neve, vagy olyan pozíciója, hogy befolyással legyen, tudom is én, a kulturális vagy a politikai közéletre. Addig tart csak a szabadság. Úgyhogy... Emigráció után mivel foglalkozott? Szobrászban művészkedtem, művész voltam. Megpróbáltam kimaradni ezekből a buta kultúrpolitikai vagy politikai játékokból, és valahogy túlélni viszonylag szabadon, nem könnyű. Könnyebb volt, mint Magyarországon? Persze. Hát ez egy ócska diktatúra volt. Már mondtam, egy szovjet gyarmatnak egy pici kis országban ennyi. Egy ócska diktatúra volt, bábkormánnyal. Ja. És milyen hatások értek ott kint? Ez megváltoztatta azt, ahogy a világról vélekedtél? Nem. És művészetbeni hatások? Az sem annyira, mert amivel felnőttem, az egy elég biztonságot adott ahhoz, hogy volt egy viszonylag tiszta rálátásom az utóbbi 2-3 ezer évnek a művészetére, vagy a kultúrtörténetére.
Persze sokkal jobb volt, mert olyan anyagok, amiket itthon nem ismertem, filozófiából, vagy vallástörténetből, vagy képzőművészeti dolgokból, irodalomból, azok persze kint hozzáférhetők voltak, szóval nem voltak tiltott dolgok, például tudom is én középkori egyháztörténetből, vagy filozófiából, művészettörténetből, szóval minden elérhető volt persze, francia vagy német nyelven viszonylag könnyű volt. Szóval sokat lehetett tanulni persze, de hozzá. Nem azt mondom, hogy az ember mindig tanul, szóval sosincs vége. Minél többet tud az ember, annál jobban rájön, hogy mennyire nem tud semmit. De... És miért jöttél vissza? Mi volt ez az ok, ami hiányzott már Magyarországon? Nem, azt nem mondanám, hogy hiányzott. Sosem gondoltam volna, hogy visszajövök. Sosem gondoltam, hogy a Szovjetunió valaha is összeomlik. Szóval ez a nagy birodalom. De azt hiszem senki sem gondolta volna. Sokan nem gondolták. Ebbe a kétpólusú világrendbe születtünk bele, és főleg aki itt született Kelet-Európában, vagy ebben a szovjet érában, az nem gondolta, hogy ez valahogy is összeomlik nagyon. És hogy és mikor? Jöttem haza. Amikor 90-ben nyáron mászkáltam, mert mentem azt hiszem egy antikvároshoz, a Saint-Sulpice téren Párizsban, a 6. kerületben van, vannak nagyon jó, voltak, most már nincsen annyi, voltak nagyon jó antikvárosok, nagyon jó könyvesboltok, ahová mászkáltam, és addig nem is tudtam valahogy, egy ilyen, elsétáltam egy ház előtt, és felfigyeltem egy ilyen nagy résztáblára, ahol ilyen fekete ragasztószalaggal át voltak ragasztva ilyen vonalak, és akkor rácsodálkoztam, hogy az volt a Magyar Kulturális Intézet, vagy valami ilyesmi, a konzulátus, meg a Magyar Kulturális Intézet, és akkor megnéztem a táblát, akkor jöttem rá, hogy mi ez, és hogy a Népköztársaság, vagy a Magyar Népköztársaság blablabla valami kiírat volt, és a nép a köztársaságból az ilyen fekete leokoplaszttal, ilyen ragasztószalaggal át volt ragaszgatva ezen a csicsás résztáblákon. Akkor figyeltem rá, vagy akkor vettem észre, hogy itt valami változás volt, és akkor kezdtem el figyelni így a politikai híreket, hogy milyen, aztán hallottam, hogy itt állítólag rendszerváltás van, meg hogy a Szovjetunió meg hátrál, meg ilyeneket, szóval véletlen folytán. És akkor próbáltam telefonálni a nagyszüleimmel, mert édesanyám addigra már meghalt, meg a nővérem is, úgyhogy az anyai ágon a nagyszüleim maradtak életben is. A nagyapám ekkor volt 96 éves, nagyanyám meg 90, úgyhogy és akkor gondoltam, hogy most már talán 90 után haza lehet jönni. És akkor érdeklődtem, hogy van ez, és akkor mondták a konzulátuson, telefonáltam 1-2 hét múlva, és akkor mondták a konzulátuson, hogy lehet vízumot kérni, vagy pedig magyar állampolgárságot megint kérvényezni, vagy magyar útlevelet. Mert hát a magyar állampolgárságomat nem vesztettem el, de és akkor így jöttem haza a nagyszüleim miatt, úgyhogy eltemettem a nagyapámat még abban az évben. És a nagyanyám egyedül maradt. Egy pár hónapig bírtam, azért elég nehéz idős emberekkel. De akkor még nem volt úgy, hogy hazajövök, szóval nem döntöttem el 90-ben. És akkor 92-ig akkor még sokat mászkáltam oda-vissza, és amikor a nagyanyám meghalt, akkor a temetése után ismertem meg a mostani feleségemet, és ezért maradtam itt, ilyen egyszerű dolog. És jöttek a gyerekek, utána meg már nem lehetett ugrálni. Az új rendszer mennyivel volt másabb, mint a régi? Jobb volt, vagy esetleg voltak olyan pontjai, amik nem voltak olyan jók, mint a réginek? Hát szerintem a régiben. Ezek mind olyan dolgok, hogy attól függ, hogy kinek. Nekem például a régi rendben, vagy régi rendszerben egyszerűen
Egyszerűen nem érdekelt, szóval nem találtam benne semmi jót, vagy valami. Meg nem is lehet így összehasonlítani, hogy jó rendszer, rossz rendszer. Az volt egy adott társadalmi, politikai rendszer, vagy egy ilyen játékszabály, amiben beleszületett az ember. Nekem nem volt jó, nekem nem tetszett. És sem értékrendben, sem erkölcsileg, szóval ha abszolút értékben nézzük, akkor is egy aljas szemét korszak volt. Ugyanaz volt, mint a Németországban vagy Nyugat-Európában a nácikor, csak a nácik azok nem tudom én 8-10 évig voltak hatalmon, csomó szemétséget csináltak, szóval egy aljas ócska rendszer volt. A Szovjetunió meg tovább bírta 70 évig. Szórakoztak a világgal, meg kiirtottak több mint 100 millió embert. Egy aljas szemétrendszer volt mind a kettő. És ez mind hát talán a 19. századnak a folyamánya, ez nem tudom én, a technikai fejlődés, technológiai fejlődés, a tudománynak az elszakadása a természettől, ezek úgymond a csodálatos humán központú tudományoknak, meg az értékrendnek a folyamánya az, hogy végül is kialakult egy ilyen emberközpontú, úgymond polgári, ideológiai játékszabály, társadalmi játékszabály alapjában, mivel elúsztak az évezredes értékek. Ja, hát vissza lehet menni Nietzschéig, hogy az ember magát Isten helyébe tette, úgyhogy itt kezdődik, és a 20. század az egy ilyen ocsmánykor volt ugye egészében. Úgyhogy nagyon sokat papolnak arról, hogy 20. század a demokrácia, az emberi jogok, a szabadság, a tudom is én minek a kora, hogyha így történelmi folyamatában nézzük a dolgokat. Közben pedig talán amit ismerünk a történelmünkből, a világtörténelem legmocskosabb korszaka a 20. század. Úgyhogy a 20. század a tömeggyilkosságok és a háborúknak a kora, úgyhogy nagyon. Úgyhogy most nekünk itt Európában mászlink van, hogy főleg így a háború után született generációknak, azért nekünk szerencsénk van, hogy ilyen viszonylag nyugodt, jó módban élünk, holott a világban állandóan gyilkolják halomra az embereket, akár valamilyen ideológia, vagy értékrend, vagy hatalmi játékok miatt. Semmi más nem nézünk meg, mint Afganisztánt, Irakot, vagy akármit, szóval, vagy afrikai országokat. A régi rendszernek voltak rád közvetlen hatásai, hogy egy baráti körbe, mondjuk akinek a családjából elhurcoltak valakit, vagy valami a családban, esetleg ilyen tragédia, büntetőtábor hasonló. Hát ilyen konkrétan így nem volt, mert mint gyerekek, mint pici gyerekek ezzel nem foglalkoztunk. Ez ilyen 13-14 éves kortól akkor kezdődött nálunk, legalábbis nálam, hogy így figyeltük ezeket a családi viszonyokat, vagy hogy úgy ráeszméltünk arra, hogy működik ez az egész rendszer. Addig pici kisgyerekként ez nem volt olyan lényeges. Szóval nem foglalkoztunk, mint pici gyerekek ilyenekkel. Később igen, akkor látszott, de nem tudom, én jártam azt hiszem 1 évig, vagy 1,5 évig Pécsen a művészeti gimibe, oda járt valami srác, akinek az apja valami nagy fejes volt Pesten. Szóval azt láttam, hogy ők félnek, holott ők a rendszer emberei voltak, de be voltak szalva, úgyhogy hát az egész rendszer a félelmen alapult. Félelem és a megfélemlítés. Úgy működött az egész rendszer, hogy a értelmes, intelligens, művelt embereket vagy megölték, vagy bezárták, vagy ellehetetlenítették olyan szinten, hogy tudom én,
diplomás, értelmes, művelt embereknek segédmunkát kellett csinálniuk. Szóval, és fontos kulturális, társadalmi, politikai posztokra buta primitív embereket raktak, és működtették a rendszert, és az egész a félelmen alapult. Szóval mindenki félt mindenkitől, mindenki köpött a másikra, iskolai osztályokban besugók voltak, nem is egy munkahelyen, mindenhol. Szóval minden a félelemre épült, meg ilyen elég sötét, aljas rendszer volt. Ugyanazt csinálták, mint a nácik, csak nem háborús körülmények között, hanem csend volt, úgymond békeidőben. Máshogy kellett csinálni. A technika, a kivitelezés volt rafináltabb, nem olyan brutális. Hazugságon alapult az egész. Hazugságon és megfélemlítésen. De elég keményen. Otthon a családban milyen gyakran merült fel a politika, vagy hát ez a rendszer, mint téma? Ezt hallottuk nap, mint nap, főleg nagyapám sokat morgott. De hát megpróbáltak úgy, azért elég intelligensek voltak, megpróbáltak úgy beszélni, hogy a gyerekek ne értsék, hogy ne legyen bajunk, hogy ne beszéljünk ki dolgokat a suliba, de hát akarva akaratlanul azért hallottunk dolgokat, és a gyerek az olyan, hogy fogalma sincs, hogy szóval nem látja az összefüggéseket, meg fogalma sincs, hogy mi van valójában, de azért kikotyog dolgokat, amiket úgy hall, vagy amit azt hiszi, hogy a saját véleménye, és akkor sokszor ilyen buta helyzetbe kerültem, vagy konfliktusba, de hát. Meg akkor, ha akarták a szülők, hogy ne értsük, hogy mit beszélünk, vagy olaszul beszéltek, vagy németül. A szülők és a nagyszülők véleménye milyen hatással volt önre? Biztos, hogy nagy hatással volt, legfőképp érzelmileg, aztán meg olyan szempontból is, hogy az ember mindent kritikusan nézett. De hát ez mondjuk talán egy más politikai vagy történelmi helyzetben ugyanez lett volna. A lényege az volt, hogy művelt, okos, becsületes emberek voltak, akik próbálták mindig az igazságot keresni, hát és ez különösen ilyen diktatórikus, vagy ilyen kemény környezetben ez nehéz, nagyon nehéz így élni, persze hétköznapokat, de